Fiatalabb éveimben az akkori rendszerbeállításoknak megfelelően 10 évig kellett orosz tanulnom. Mit ne mondjak, nem elegszett 10 év az életemből, legalábbis az orosz órákra vonatkozóan. Viszont egyetlen egy dolog, ami szeretetteljes emlék maradt meg bennem ezzel az egésszel kapcsolatban, és ami azt mutatja, hogy bár az ember nem gondolná, de mégis van valami lelkülete ennek a népnek, a következő volt. Szolnyécski krúg, nyéba vakrúg, étáriszúnok málcsiski, narysowal on na listkie i podpisal уголке. Пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет небо, пусть всегда будет мама, пусть всегда буду я. Пусть всегда будет солнце, пусть всегда будет небо, пусть всегда будет мама, пусть всегда буду я.